az egyik nagyon nagy hiba, hogyha egy kapcsolatnak vége, de még szerelmes vagyok, és szeretnék tovább menni, akkor az egyik legnagyobb hiba az, hogyha az ember el akarja azt az érzelmet folytani. Az nagyon rossz, és az a módszer működik, hogyha hagyod. Egyszerűen, hogyha hagyod áradni a szerelmet a szívedben. Egyszerűen teljesen, mint sarkig kitárod a szívedet, hogy áradjon, hogy mossa a szívedet, hogy mondja el neked, amit akar az a szerelem. A szerelem az egy Istentől jövő ajándék, amit te nem tudsz befolyásolni, amit nem tudsz aggyal se felfogni, csak jön, és az egész életed más lesz. És az olyan dolgokat mond neked, amit nem lehet megfogalmazni, de lehet akadályozni, lehet is folytogatni. És hogyha hagyod, hogy áradjon, akkor szavak nélkül egyszerűen más emberi alakít téged. Egyszerűen dolgozik beled, énekel neked, dúdolgat mindent, és gazdagabb ember leszel a végén. Azt hagyni kell, hogy csinálja. Ő tudja, mit akar tőled, és hogyha elmondta, énekelt az énekét, akkor el fog menni, és akkor csak kell, hogy jön másik. De hogyha ellene dolgozol, akkor nagyon sokáig meg tud maradni, nem, akkor befogod a szájt, és nem tudja elmondani, elénekelni az énekét. Én ezt tapasztaltam. Akkor volt, hogy 2,5 évig szenvedtem.